Az előzmény trilógia lezáró része a Sith bosszúja befejezésekor Obi-Wan Kenobi 38 éves volt. 19 évvel később, az Egy új remény eseményeinél Obi-Wan 57 éves. Mégis úgy tűnik, mintha 60-as évei közepén járna, ha nem idősebbnek. 19 év alatt Obi-Wan sokkal többet öregedett, és egy remek fizikai állapotban lévő férfiból egy idősödő, ereje végét járó öregemberré vált. Mégis mi okozta ezt a drasztikus öregedést? Az ok, amiért Obi-Wan sokkal idősebbnek látszik, az a bolygó, melyen élt. Miután Luke-ot elhelyezte az utolsó élő rokonainál, Obi-Wan a Tatooine-on maradt, hogy védje és segítse az utolsó reményt. A bolygó két ikernappal rendelkezett, Tatoo 1 és Tatoo 2-es. Obi-Wan a remete élete lévén rengeteget tartózkodott a sivatagban, így a bőre állapota folyamatosan romlott a napsugárzás hatására. Ha ez nem volna még elég, a szeles időjárás és a forró levegő is mind ezeket a negatív hatásokat növelte. A bolygó egyes paraméterei, úgy mint a homokos sivatagszerű közeg, vagy az elfogyasztható élelem is kihatással volt megjelenésére. Obi-Wan maga állította, hogy voltak bizonyos évek, amikor csak is kígyót fogyasztott, és még a rossz minőségű vízért is rendszeresen nagy utakat kellett megtennie. Így látszólag jóval idősebbnek tűnt, mint amennyi valójában volt. Mivel aktívan már az erőt sem használhatta, így nem hívhatta segítségül testének ápolására sem. Sőt, az elrejtőzése szempontjából egy öregedő vénember sokkal nagyobb rejtettséget jelentett, mint az ápolt külső. Ezért is volt ez egy új reményben a Vaderrel való párbaja olyan öreges és lassú, hiszen ő akkor már évek óta nem vívott. Legalábbis legendában nem, ugyanis az új kánonban, a lázadós sorozatban erre láthattunk példát. Nem szabad még figyelmen kívül hagyni a tényt, hogy Obi-Wan elképesztő terhet cipelt. Nem csupán az a random lött össze, melyre az életét áldozta fel, de a barátai és a szerette is mind oda vesztek. Mindenki, akit ismert, a háború martaléka lett, és a Sith bosszújában Obi-Wan, legalábbis legjobb tudása szerint, megölte a tanítványát, a testvérét, Anakin Skywalkert. Ezek olyan döntések voltak a részéről, melyek meghatározták az élete hátra lévő részét, és mondhatni kísértették is. A stressz maga is kiválthat hosszú távon ilyen hatásokat, és sokkal öregebbnek látszani, mint amennyi valójában. Hát sziasztok srácok, köszönöm, hogy megnéztétek. Most jöttem vissza a gulyatáborból, ezért a hangom még nem az igazi. Ettől függetlenül készültem egy pár meglepetéssel, amikkel remélem, hogy a hétvégén el tudok készülni. És arra gondoltam, hogy hétfőn esetleg délutáni órákban, még nem tudom pontosan hánytól, egy ilyen röpke live-ot tartani, de nem a szokásos fejezőben, hanem úgy gondoltam, hogy az Instagramon próbálom ki, hogy ott miben másabb, mint a YouTube. Így ez nem lesz elérhető valószínűleg a live lejárta után, de pont ezért én nem is feltétlenül csak Star Warsról szeretnék beszélni, hanem egyfajta ilyen beszélgetés. Nyugodtan kérdezzetek más témában, ezt akkor meglátjuk, hogy mi lesz ebből az egészből. Úgyhogy írjátok le erről a véleményeteket, és akkor, ha más nem, akkor hétfőn találkozunk. Sziasztok!